Faludi György. Sötétedik. Szőcs Géza barátomnak. Vakulok. Nem látom már a szomszédház piros tetőjét, sem tujáim kékes zöldjét. Csak a nagy fehér kéményt tudom föltámasztani, hogyha hosszan nézek. A könyveknek még címlapja is eltűnt. Asztalt hagytak nékem. Semmi mást, amarost, az is kicsúszik alólam. Csak mankón végén érzem a nyomást. Ma délben, homlokon magasságában feltűnt a Michelangelo színezte ismert fekvő úristen, s vele szembe Ádám mezítlen napsütötte teste. Bolyongtam, de azért tudom, hiába. Nem vagyok többé dolgaim, ura. Butulok, és ujjam közül kicsúszik vendéglátóim kincse, a kultúra. Marad hát, ahol nem maradandó semmi a Földön, csak a jó barátok. Úgy örülök, mikor házamba jönnek, hogy azt képzelem, sokkal többet látok szégyenkezem. Mert ők a kor hullámán úsznak, s hozzák az izgalmast, az újat. Én csupán régi dolgokat cibálok, és szólok arról, mit minnyájan unnak. Fiatal feleségem gyakran elkap és vadul csókol. Ajka, lányos bőre remek. Én visszacsókolnám, de félek, hogy kiszívom az életet belőle.